65 éves a Vidám színpad, néhány év hányattatás után már új helyen, de a régi hagyományokat követve. A színház gála műsorral ünnepel Bőröndi Tamás igazgató és Nyerte Zsuzsa színművész a vendégünk. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Október 9-e lesz a jeles nap. Mire készülne pontosan? Nagyon izgalmas a dolog. Ugye lesz egy bemutatónk, a Vaszary Gábornak a Meg tudom magyarázni, de ki az a bubus, a szecesszió korában játszódó nagyon édes, nagyon kedves, helyes darab. Egyébként ez a darab is annó nagy sikerrel ment a régi Vidám színpadnak a helyszínén. És hát úgy gondoltuk, hogy méltóképpen ezt a 65 évet, ez lesz az első olyan előadásunk, mióta itt tartózkodunk a Óbudán, az Átrium Eurocenterben, ahol előtte egy órával megemlékezünk a múltról, a régiekről, és akkor ehhez próbálunk csinálni egy olyan kiállítást, olyan fotómontást, hogy méltóképpen tudjunk tovább lépni az új helyszínen, az új formában. A te pályádat nagyon meghatározta a Vidám színpad. Mennyire válik el egymástól a régi éra, meg az új, hogy arra Bőröndi Tamás is utalt az előbb? Igen, én a főiskola után rögtön a Vidám színpadra kerültem, Bodrogi Gyuszi 20 évig volt az igazgatóm, és utána, amikor elment, még 10 évig ott maradtam a Révai utcába, és most pedig 3 éve ugye játszom a Eurocenterbe a Bécsi úton, a Vidám színpadon. Hogy határozta meg? Hát a Bőröndi és a Straub, de ő abszolút meghatározta az életemet. Minden állandóan vagy a férjeim voltak, vagy a szeretőjük voltam. Úgyhogy... Mármint a színpadon. Mármint a színpadon. Igen, nem is máshol. Igen, köszönöm, hogy kijavítottál. Úgyhogy nekünk millió emlékünk van, és ami még, hogy érdekessége, hogy aminek lesz most majd a bemutatója, az a Család ellen nincs orvosság, meg a Pénzáruházhoz, ezeket én vagy játszottam benne a Révei utcában, a Vidám színpadon, vagy láttam. Úgyhogy azokat a sikereket próbálja előszedni a Bőrci, amik ott is közönségcsalogató voltak, és nagyon sikeres darabok voltak. A kérdésem egyébként még arra is vonatkozott, hogy mennyire válik el egymástól ez a két időszak, a Révai utcai időszak, meg az új? Hát elválik az. Nagyon. Nagyon elválik. Nagyon. Én imádtam ott lenni. Hát igazából a közönség nem lát semmit, mert a legkényelmesebb színház a Vidám színpad szerintem, de hát igazából az öltöző, meg tehát nem olyan kőszínházas, mint amilyen volt a régi Vidám színpad, tehát... Tamás mondta, hogy nagyon... De most mondjuk igazából ez a logisztikai része, amire a kérdésre ugye tudnék válaszolni, az, hogy olyan irányt vettünk, hogy mindenféleképpen ugye ez valamikor annó azért ez egy, hogy mondjam, egy lenézett műfaj volt, ez a Vidám műfaj. Amikor mi a színházhoz kerültünk, a Dezső, a Zsuzsi, én, akkor jött egy fiatal fuvallat, és elkezdtünk valami teljesen más stílus bevinni abban a színházba, ahol egyébként fantasztikus nagyöregek játszottak kabarékat és vígjátékokat. Tehát mi egy teljesen más szint vittünk be a Vidám színpad, és ezt tartottuk is, és megmondom őszintén, hogy ezt hoztuk át mi 2013-tól az új helyszínre, és megmondom őszintén, hogy most 8 saját darabunk van, és mind a 8 annyira megállja a helyét, hogy úgy gondolom, hogy aki kikapcsolni, szórakozni vágyik, az sehova máshova nem menjen, csak hozzánk. Ez az átmenet viszont azt is eredményezte, hogy sokkal jobban ki kellett jönnie a színháznak, a Vidám színpadnak egyáltalán a kőfalak közül, és akkor az átmenet években különösen sok előadás volt máshol, más körülmények között. Igen. Most pedig talán, mintha ez is a hagyományok részévé vált volna. Mi mindenre készülnek még mostanában? Hát ami egy fantasztikus dolog, ugye másodszor vettünk részt, most kicsit visszanyúlok a pozsonyi pikniken, aminek fantasztikus hozománya volt az, hogy olyan helyszínt tudtunk kapni, hogy bárki a pozsonyi pikrékkel érkezett, az mindenki a Vidám színpadnak a sátrához érkezett, ami nagyon nagy népszerűséget hozott nekünk, ha nem is egyből ott a jegyeladásban lehetett ezt érezni, hanem utána most, amikor lecsapódik a dolog, és hívnak telefonon, és olyanok is, akik még nem tudták azt, hogy a Vidám színpad új helyen működik. Ami egy másik csodálatos dolog, hogy először veszünk részt a Színházak éjszakáján, ami most lesz szombaton. Ugye saját magunk kitaláltunk ilyen elmebetegséget, hogy csúszaparti, és mindenkit meg fogunk hívni egy túros csúszára.
amelynek az lesz a címe, hogy ezt jó rácsó, vagy jól elsóztuk, és ott föl is fogunk lépni. Este pedig a Négy mesztelen férfi című darabunkat fogjuk átengedni a közönségnek, hogy rendezzék meg azokat a jeleneteket, amelyeket ők gondolnak. És utána lesz workshop is, amit a Dezső meg én fogunk tartani, és azt látom és hallom, hogy nagyon szépen jelentkeznek ugye ez egy ilyen karszalagos külön, tehát nem a színház értékesíti a jegyeket, hanem karszalaggal fognak jönni a nézők, és nagyon-nagyon nagy az érdeklődés, hál' Istennek. Boldog születésnapot, és minden jót a következő 65 évre. Nagyon köszönöm, hogy köszönjük itt voltak önöknek. Köszönöm az egész reggeli figyelmet. Mindjárt kezdődik a Fórum Klub Emiliával. Hívják és mondják el a véleményüket. Holnap reggel itt a Startban Balogh Judit várja önöket. Viszontlátásra!